Most vetted fel a Versace cuccot? Nem. Nem? Most akkor mit vettél fel? A szkándáruhát? Na, a lényeg, hogy ne feküdjél még egyszer, nem? Most... Nem fogok Hallod? Azért talán nagy. Hogy nézek ki? De most hol a fogorvos? Na? Ez fal. Az arany. A gyémán. A Benfi. Most már csak a Churchill hiányzik innen, igaz? És már a Steamországgal biztos belésztél, na? Na, még egy kortyot. Pápé, tudod, a pápé, na. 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 Ez tűz. Ez tűz.